2 perc van a versenyzőknek, kicsit kifújják magukat, összeszedjék magukat, megpróbálják minél előbb véghez vinni tervüket. A következő második menetben úgy szintén 5 kemény perc áll rendelkezésükre. Fejből üttem volna a helyszínen, elsőre. Fejből, és ott halt volna meg. A kezemben meg panakomán. Nagyon kemény izomító volt az előző minket, kevesebb ütés, tudás átadtak, inkább szorították egymást a versenyzők, ami néző szempontból nem biztos, hogy annyira hasznos, mint egy nagyobb rugás vagy ütés, de iszonyatosan kiveszi a versenyzőket az erőből. Nagyon sok oxigént kíván, savasodik az izomzat, és ezáltal szerintem az összes testírások vennének levegőt, hogyha lehetséges lenne ez. Talán a 2 perc alatt újra érezhetnek. Bófer Bálint a 120 milliójával nem igazán tudott egyelőre föléjük mutatni. 92 kg-mal Vas Krisztián, és ha jól néztem, majd 2 fejjel alacsonyabb versenyző viszont mindent elkövető feldöntse ezt a nagy embert. Az idő pereg, és következik szorítóból a második menet. Öt kemény perc következik. Gyerünk, Báli, gyerünk! Jó móka! Hiába darab gyenge! Hát miért engedte főkelni, gyerekek? Krisztián, összeadja neki! Ja, összeszedtek
Gyere ide! A 120 kilós Bonifer Bálint, a Brónia és Vas Krisztián. A tetovált harcos, a két gladiátor. Nézzük, mit hoznak ki a Bróniát. Gyere ide! Gyere ide, gyere ide! Hát vártam, mondom, az urat. Gyöngy, gyere csinálj, gyöngy. Esti címként van ütni a fejét. Hát így van. Nem szabad otthon a főkérni. Nem hall, nem hall. Ennek a hangom. Azt nem szabad otthon, hogy főkeljen. Öcsém, legközelebb lányokkal menj verekedni. A hét vicce, öcsém! Lányokkal verekedjék. Jó van, öcsém. Szétütöttem a kezemet is. Megvan ez. Jó tetsz hagyni, jó. Döntetlen pontozással Egyre vitorlói faszomba, bazd meg. esték állapotban egy ilyet, egy 3 perces extra menet fogja eldönteni. Vas Krisztián igazi showman, Urkán azt mondja, semmi gond gyerekek, ezért jöttem, megmutatom magam a harmadik menetben is. Remélhetőleg hasonlóan gondolkodik Bonifer Bálint is, a 120 kilós gladiátor óriás, akinek most nagyon sok hosszú életbeszélsége. Remélhetőleg ez a 3 percet már nagyobb aktivitással sikerül megnyomniuk. Krisztiánnak boxolnia kéne, csak sok hosszú a kezé a csávon. Hogy? A Krisztiánnak boxolnia kéne, de nem fél hozzá a gyereket, sokkal hosszú a csávon a kezet. Mert döntetlen focus meg. Gyerekek. Gyerekek ütéseket nem bírja. A csávon nem bír az ütéseket. Nem. Értelem ütése lehetnek, csak az, hogy nem fél hozzá a Krisztián, hosszú kezei miatt. És Szúcs Gábor, aki nem tív világbajnok, osztogatta a jó tanácsait Vas Krisztiánnak. Nagyon nagy különbség a két versenyző között, másfél fej. És cirka 28 millió különbség. Krisztián ez nem nagyon zavarta. Büszki Krisztián! 3 perc. Egyetlen 3 perc. Ami esik arra, hogy általános extramérkőzésre zárjuk a ligát.
nem bírja tovább nézni ezt a kapaszkodást. Aztán az orra is. Ismétel a kapaszkodás. Közösség is az edzők a srácokat. Nekünk kell feszülni, feszülni. Nem sokáig rendelkezésünkre. Az utolsó készítés a kezdőben van, hogy most Hazamegyünk, nem bírunk a gyerekkel, bazd meg! Kéksor volt a gyerek, jobb volt. Elálljuk már vagy. Nem szabadott föl neki, fölengedni, hogy fölkeljen és kész ennyi. Én engedte föl. Megszületett az eredmény. Megosztott pontozással nyer a nehéz súlyú óriás Bolivar Bálint! A Bíróságban! Egy éves rákboxos kultúra rendelkező versenyzők. Ott állnak a vadnevek, ott áll az igazi nagy név, a képviselőzős alapok. Dépen Roland, a szerető bány Bolivar János és Iker Péter edzésével, menedzselésével. Maligálán nyert Bolivar Bálint. És Jön Gábor, Eszkó biztonsági igazgatója tudja az ajándékcsomagok cégétől a győztesnek Bolivar Bálintnak. Hiába 5 darab gyenge. Női harcos, gyenge. És a nagyszívű oroszlán harcos. Gyönge. Maguri Becenékre hallgató, 92 kilós Vaskizmián. Tapsoljuk meg mindkét versenyzőt, nagyon szépen zárták